I love the oceans. I love real dirty things. I love to go fast. A komposztálás tulajdonképpen nem más, mint egy biokémiai folyamat, melyben a mikroorganizmusok oxigén és hő segítségével lebontják az anyagokat. Fontos a megfelelő oxigénellátás, mert különben az anyagok elrohadnak, és úgy szintén fontos a megfelelő nedvességtartalom, különben a mikroorganizmusok kiszáradnak. Szerinted mit lehet komposztálni? Falevelet. A levágott füvet. Az ételmaradékot. Az összevágott galjakat. A tojáshéjat. Szerinted milyen anyagot nem lehet komposztálni? A vasat. A műanyagot. A diófalevelet. Állati ürüléket. A banánhéjat. A narancshéját! Mire jó a komposztálás? Trágyázásra. Hogy ne égessük el a faleveleket. Mit kell tudni még a komposztálásról? Folyamatosan forgatni kell a földet. Locsolni kell a földet. And all its craziness. I love tornadoes. I love arachnids. I love my magma. I love the giant squids. I love the whole world. It's such a brilliant place. Boom-de-yada, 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 boom-de-yada. Nos, a komposztálás kémiai folyamat, amelyben különböző mikroorganizmusok és enzimek, ne röhögjetek már ott! A komposztálás tulajdonképpen nem más, mint egy biokémiai folyamat, melyben a mikroorganizmusok... Jó, még egyszer. Etesd a földet! Basszus, mit csinálja? A jó Isten áldjon!